A biztosítások, nem ússzuk meg egy évet se, hogy a biztosítások, tőke jövedelmek viszont azok mostan a tőzsdei, meg ez, meg a kamat, tehát ezek mostan csitulnak, jövőre semmi nem változik, de a biztosítást nem ússzuk meg. Van kérem szépen olyan módosítás, ami majd 18. január 1-én lép hatályba. Van olyan módosítás, ami jövő januárban lép hatályba, 14-re is alkalmazni lehet, de 18-ba hatályát veszti. Tehát a 6-9 szerinti biztosítási díjak adómentessége, mint olyan, 2018. január 1-én megszűnik. Tehát jellemzően, mivel ugye ezek ilyen személybiztosítási díj, ugye, és a személybiztosítási díj az micsoda főszabály szerint? Egyes meghatározott juttatás, akár csoportos, akár személyre szól. Ezek azok lesznek 18-tól, legalábbis a most elfogadott törvény szerint. Ami fontos, az, hogy mikor, tehát pontosításra kerülnek, hogy ilyen különböző biztosítási díjformában megszerzett jövedelmeknél mi a jövedelemszerzés időpontja, mikor nem keletkezik jövedelmem. Ugye azt mondja, ha kockázati biztosítás van, és ugye ez kockázati, ezek személybiztosítások. Jellemzően más személy, ugye ide nem értve a kifizetőnek nem minősülő magánszemélyt fizette, és a biztosítási esemény bekövetkezése nélkül a biztosítói teljesítésre utóbb majd a magánszemély válik jogosulttá, tehát úgy módosították a szerződést, akkor a jövedelemszerzés időpontja az a nap, amikor ezt a szerződésmódosítást aláírták. Megint ugye, mikor szerzi meg a jogosultságot arra, hogy azt mondja, na most ide a pénz, most mondtam föl a szerződést. Amikor aláírta a szerződést, amikor ez a szerződésmódosítás hatályba lép. Nem amikor ténylegesen él a joggal, hanem amikor a lehetősége megnyílik arra, hogy a joggal éljen. Mi lesz, ami adóköteles lesz? Amit eddig már befizetett. Nyilvánvalóan. A másik viszont ugye azt mondja, hogy nem szerez adóköteles bevételt az a magánszemély, ha egy más személy által kötött szerződésbe a szerződő helyébe lép, függetlenül attól, hogy a korábban megfizetett díjat megfizeti-e vagy nem. Ugye ez egy új szabály. Nem lehet, mondja a törvény, ezt a szabályt alkalmazni arra az esetre, ha olyan szerződésmódosítás van, hogy a kedvezményezett maga a korábbi szerződő volt, és nem fizettem meg a díjat. Ugye, mert van egy ilyen szabály, hogy akkor nem keletkezik jövedelmem, mondjuk a Kökörcsin Kft. Alkalmazottja vagyok, kötött rám egy biztosítási szerződést, és akkor azt mondta, én vagyok a biztosított, ő a szerződő, és ő a kedvezményezett. Van ilyen szerződés? Van. Na most, ha egy ilyenbe belépek, és nem fizetem meg a szerződésmódosításig a díjakat, akkor az ott rögtön jövedelmem lesz. Na most, ha nem ilyen szerződésről van szó, hanem csak ugye nem a szerződő volt maga a kedvezményezett, akkor sem keletkezik még a szerződésmódosításkor jövedelmem, ha nem térítem meg én, mint új szerződő, az előző szerződő által megfizetett díjakat. Tehát ez a lényege eddig. A másik a 28 paragrafus, hát tulajdonképpen pontosításról van szó. Ez a 28 paragrafus 2 bekezdése, ugye ez az egyéb jövedelmeket tartalmazza az SZIA törvényben a 28. Most is van egy ilyen szabály egyébként, csak itt egy pontosítás történik, mégpedig az a pontosítás, amikor azt mondja, hogy az egyes számú melléklet 6-9 pontja szerinti
díj, ugye, ha adómentes, így mondja a törvény, akkor ugye, és biztosító teljesítésére sor kerül, akkor nekem nem kamatjövedelmem keletkezik, hanem egyéb összevonás alá eső jövedelmem. Úgy pontosít majd 18-tól a törvény, hogy a díjfizetéskor hatályos törvény 6-9 pontja szerinti, hogy mentes volt vagy nem. Tehát lebontja adott esetben, hogy az a díjfizetés, amikor a díjat fizették, az éppen hatályos 6-9 pont szerint mentes volt vagy nem. Ha mentes volt, akkor egyéb jövedelem, ez majd 18-tól jön be. Hát azért is izgalmas, gondoljunk bele, mint ahogy mondtam, hogy a 6-9 18-tól hatályon kívül kerül. Tehát nem lesz ez a 6-9 pont, tehát ez alapján nem lesz mentes a díj. Tehát ez az egyik fontos változás, ez a 28 paragrafusban van. A 6-9-ben, ami meg ugye mondtam, hogy 15. január 1-től hatályos, de 14-re is alkalmazható, ott viszont megint pontosítanak. Ugye akkor mentes a díj, ha egy bizonyos érték, tehát árnövekedést meg nem haladó mértékben nő, ugye, az előző évhez viszonyítva, és hogy mi az, amit viszonyítunk, ugye a bázisévtől visszafelé számítva, ugye a KSH áremelkedését figyelembe véve, tehát annál azt 30% pontot meg nem haladóan nő. Mit veszünk figyelembe, hogy mihez képest? Ugye most nem mondja ki a hatályos, de az új szabály kimondja, hogy a rendszeres díj. Tehát azzal kell számolni, a rendszeres díjjal, a különböző rendkívüli díjakat nem vesszük bele, és még tesz egy engedményt, most ugye a rendkívüli is belefér, és tesz még egy engedményt, hogy ha van egy díj nem fizetési időszak, akkor azra a díj nem fizetési időszakra is, hogy amikor számoljuk, hogy ezt a 30% ponttal meg nem haladóan nőtt a biztosítási díj, tehát az előző évhez viszonyítva, akkor azokra a kieső díj nem fizetési időszakokra is lehet számolni. Tehát ez egy kedvező szabály, mert nincs díjfizetés, de mégis lehet rá, kvázi lehet rá osztani. Ez a változás lényege. És ugye mondom, ez az, ami 18. január 1-től az elfogadott törvény szerint módosulna.